Emlékszem arra az estére, amikor először végigjátszottam a Portált. Végig egy kicsit fura volt, hogy ez a robot ilyen félig gonoszan, de viccesen vezet végig a hosszú teszten. Már önmagában is egy érdekes puzzle játék volt, és végig persze kíváncsi voltam, mi lehet az egésznek a vége. Mi lesz a torta? Mi lesz a jutalom? Hogy lehet befejezni ezt a sztorit? Kicsit tartottam attól, hogy az lesz, hogy lemegy az utolsó teszt, lesz ott egy torta és ennyi. Az egészben az volt a poén, hogy a robot hogyan dubál hozzád. Aztán amikor az utolsó teszt, utolsó akadályát teljesíted, mégpedig, hogy egy sínen futó pályán kell nagyon rövid reakcióidővel megoldani a fejtörőket, egyszer csak az egyik kanyar mögött egy hatalmas kohó fogad. Nem lesz torta, hanem te leszel megsütve. Emlékszem arra a villanásra, amikor először begondoltam, hogy oké, az a vége a játéknak, hogy meghalok, ez is poén. Aztán felnéztem, és láttam, hogy falak vannak a lángtenger fölött. Várjunk csak, lehet, hogy igen. Oda fel lehet lőni egy portált. És itt kezdődik el a játék utolsó pályája, ami gyakorlatilag még majdnem ugyanolyan hosszú, mint az egész játék volt addig, csak ezúttal az egész tesztkomplexum hátsó folyosóin, személyzet számára kialakított irodákban és lezárt területeken át kell menekülnöd a gonosz robot elől, aki el akar fogni téged. Zseniális csavar egy játéktól, amiről elsőre azt hitted egy sima puzzle játék, és amúgy annak is jó volt. A mai videóban az Unibet támogatásával még további ilyen csavarokat akarok összeszedni a játék történelemből, amik annyira maradandó élményé váltak, hogy már csak ezek miatt érdemes kipróbálni az adott játékot, ha eddig kimaradt volna. Sziasztok, én Dani vagyok, vágjunk is bele! Kezdjük is egy relatíve friss címmel, a Disco Elysiummal. 2019 legjobb szerepjáték a címért is bátran ringbe szállhatott a játék, amiben egy gyönyörűen kidolgozott, mágikus, realista világba csöppenünk egy erősen alkesz drogos nyomozó bőrébe. A város, ahol vagyunk, puskaporos hordóként robbanásra kész, és pont az általunk megoldandó gyilkosság adhatja a szikrát ahhoz, hogy minden robbanjon, szóval eléggé sürget az idő, hogy minél hamarabb megoldást találjunk. A sztori bonyolult rétegeken átmegy, hiszen az egyszerű gyilkosság még további bűncselekményekhez vezet, és mi egyre nagyobb bajba keveredünk, ahogy próbálunk mindig mélyebbre menni, hogy ki is ez igazi tettes. Mindeközben persze több mellékküldetéssel is találkozunk, ezek közül az egyik váratlanul releváns sztoriban egy kriptozoológust kell megtalálnunk és segítenünk neki, hogy elkapjon egy ilyen mitikus fura szörny per lényt. Nyilván az egész nem tűnik irreálisnak, annak fényében, hogy eleve nem egy valós világban vagyunk, de bármennyire is vannak furcsa, megmagyarázhatatlan dolgok Elysium világában, azért van annyira földhöz ragadt, hogy a lakói nem hisznek egy szörny létezésében. És aztán a játék befejezésében kiderül, hogy de, igenis a szörny létezik, sőt, az ő hatására történt meg minden a játékban. Ő volt az, aki megfertőzte az igazi tettes agyát annyira, hogy elindítsa azokat az eseményeket, amik a játék kiindító gyilkosságához vezettek. Fura csavar volt, és amúgy a Steam-es értékeléseket olvasva eléggé kiderül, hogy még azok közül is sokan, akik szerették a játékot, nem szerették ezt a befejezést. A Destiny játék világának alapvető ténye, hogy mi a játékosok a jó oldalon állunk, mi vagyunk a fény szolgái. Ezt a fényt egy hatalmas fehér gömb, a Traveler adta nekünk olyan formában, hogy amikor a sötétséggel összecsapott, kiküldött magából egy rakás kis követet, ezek a ghostok, akiknek egyetlen feladatuk megtalálni valakit, egy előre meghatározott halottat, és aztán feléleszteni a fény szolgájaként. Ez adja nekünk az erőnket, amivel védelmeznünk kell a világot a sötétség erőitől, és gyakorlatilag ezzel indul a játék, hogy felébredünk egy hatalmas puszta közepén. Elég standard fantasy story, nem olyan meglepő. Az viszont már sokkal meglepő volt, amikor a Witch Queen kiegészítőt bejelentették, hogy a játék egyik fontos ellenfél faja, a Hive tagja is valahogy megszerzik maguknak ezt a fényt. Nyilván ezt már az előzetesekből is lehetett tudni, hogy ők is kapnak ilyen ghostokat és ugyanolyan képességeket, mint mi, de a kérdés, amire a teljes kiegészítő sztoria adhatott csak választ, az az volt, hogy mégis hogy? Hogy lophatták el maguknak a fényt? Nyilván valahogy a Hi-Fi éveken át emlegetett egyik királynője szavatón lehetett a nyitja a dolgoknak, akiről egész idáig sokat hallottunk, de a kiegészítő előttig nem láthattuk, vagyis csak részben bukkant fel a kiegészítő előtti utolsó szezonban, ahol elvileg végre sikerült legyengítenünk. Arra a bejátszásra viszont végképp nem számított senki, amit a kiegészítő közepe tájéken kaptunk. Savathûn szimplán meghalt a kiegészítő előtt az utolsó szezonban, konkrétan sikerült megölnünk. És aztán a Traveler, ki tudja miért, kiválasztotta őt, hogy neki adja a fényt. Az addig nagyon didaktikus, fekete-fehér Destiny világot eléggé megbolygatja ez a tény, hogy a sötétséggel szövetkező legnagyobb ellenfelünk is megkapja ugyanazt az eszközt, mint mi, és hogy lehet, hogy nem is az a jó oldal, amire mi gondolunk, és a játék közössége mind a mai napig ezt tartja az egyik legjobb jelenetnek a játékban, elég csak megnézni, hányan nézték újra ezt a bejátszást az összes többihez képest a YouTube-on.
A következő sztorival foglalkoztam már egy korábbi videóban, amikor trollkodó fejlesztőkről beszéltem, de hogy kutakodtam az ilyen nagy videójátékos plot twistek után, újra meg újra előjöttek a játékosok élményei, akik hatalmas csavarként élték ezt meg annó. Nyilván ez egy olyan csavar, amit utólag amúgy már át sem lehet teljesen élni, hiszen eredendően nem csak a játék sztorián belül történik a csavar, hanem a játékhoz kötődő marketing anyagokon át is. Tehát, amikor Hideo Kojima bejelentette, hogy készül a Metal Gear Solid 2, mindenki azt várta, hogyan fog folytatódni majd Solid Snake története. Az előzetesekben végig Solid Snake-et láthattuk, és azt lehetett hinni, hogy őt irányítjuk majd végig, ugyanúgy, ahogy a Metal Gear Solid 1-ben, és előtte a többi Metal Gear játékban is. Aztán Észak-Amerikában megjelent a játék, az emberek kézbe vehették, elkezdhették játszani, és az első küldetésben még valóban Solid Snake-et irányíthatjuk, ám amint ennek vége, 2 évet előreugrunk, és egy új karakterrel, Raidennel ismerkedünk meg. Innentől kezdve Solid Snake, bár a sztoriban marad, soha nem őt irányíthatjuk. Kojima elmondása szerint egy kicsit olyasmi hatást akart elérni, mint a Sherlock Holmes regények. Itt Sherlock Holmes a főszereplő, de végig Dr. Watson szemszögéből látjuk, és ő a narrátor. A csavar nagyon meglepte a játékosokat, és rengeteg negatív véleményt hozott magával. Ennek ellenére az egyik legemlékezetesebb csavarként tartjuk számon mind a mai napig, a széria pedig nyilvánvalóan még hosszú évekre fennmaradt, hiába mondták sokan, hogy Kojima ezzel a döntéssel megölte a szériát. A Halo sztoria már a kezdetektől sem kérdőjelezi meg a háborút az emberiség és a Covenant között. Mindjárt onnan indítunk, hogy főhősünk, Master Chief csak egy szuper katona, aki épp az Autumn nevű hajón fekszik hibernálva, majd amikor a hajót megtámadják, felébresztik, hogy segítsen megvédeni. Nyilván nem sikerül, és a hajó lezuhan egy furcsa űrállomással. Egy körgyűrű alakú világra, ami élettel van tele. A feladatunk szimplán az, hogy kiszabadítsuk a kapitányunkat, majd egy ellenállást szervezünk a Covenant ellen, hogy sikerüljön minél több katonával hazajutni. Közben persze rájövünk arra is, hogy a Covenant tud valamit erről a világról. Mégpedig azt, hogy ez a Halo nevű körgyűrű valójában egy fegyver, és hogy az ellenfeleink aktiválni akarják. Bármi is legyen ennek a pontos háttere, biztos, hogy nekünk nem jó, úgyhogy akadályozzuk meg. És akkor hirtelen egy csavarral kiderül, hogy az igazi ellenfelünk nem ez az űrlényekből szerveződött szövetség, hanem egy még nagyobb fenyegetés, ami minden élőlénnyel közös ellenfelünk, a Flood. A céljuk az élet elpusztítása és megállíthatatlannak tűnnek. A Halo nevű fegyvert egy ősi faj építette, és a Flood elpusztítására való. Nyilván így már szimpatikusabb a bevetése, ám végül persze még egy csavarral kiderül, hogy a Halo úgy pusztítja el a Floodot, hogy minden életet elpusztít, és ezzel gyakorlatilag kiéhezteti őket. Hát nem véletlen, a gameplayen túl a sztori is fontos része volt annak, hogy a Halo végül betöltheti azt a szerepet a játék történelemben, amit. Mégpedig nyilván az Xbox killer appja, aminek köszönhetően a platform megvethette a lábát a versengéssel teli konzolpiacon. 2010-ben a Call of Duty egy teljesen új sztoriba kezdett bele. Eddigre már megértette a közönség, hogy a különböző stúdiók annyira különböző címeken dolgoznak, hogy minden új Call of Duty játék egy másik sztori folytatása lesz. Eddigre már kaptunk 2 Modern Warfare-t, közben ékelve egy nem annyira sikeres World at War-ral, úgyhogy kíváncsian vártuk, mit tartogat majd a Black Ops. A hidegháborús környezet nyilván szimpatikus volt, és felfrissítő a korábbi második világháborús és modern szintér között, de arra senki sem számított, milyen csavaros sztorit rak le az asztalra a Treyarch csapata. A sztoriban egy CIA ügynököt, Alex Mason-t alakítunk, aki a játék legelején egy titkos küldetésen van Kubában, a célja megölni Fidel Castrót. A küldetés sikeresnek tűnik, ám kiderül, hogy akit megöltünk, csupán Castro dublőrje volt, az igazi Castro pedig elfog minket és bezárnak egy brutális szibériai börtönbe, Vorkutába. Karakterünk itt összebarátkozik egy raptársával, Viktor Reznovval, aki ismerős lehet egy korábbi Call of Duty játékból, akitől tudomást szerez egy titkos szovjet tervről. Ennek részeként különböző szovjet alvó ügynököket fel akarnak ébreszteni, hogy kiengedjenek egy ideggázt az Egyesült Államokban. Végül Reznov segítségével kitörünk a börtönből és visszatérünk Amerikába. Innentől kezdve a fő célunk az, hogy megállítsuk a szovjet tervért felelős tábornokot, Dragovicsot. A sztori során többször keresztezzük utunkat Reznovval, majd egy ponton úgy döntünk, a feletteseink engedélye nélkül elmegyünk vele, hogy együtt megöljük az ideggáz fejlesztéséért felelős egyik ex-náci tudóst, Steinert. Eközben kiderül, hogy a társaink, akik látják ezt az engedély nélküli küldetésünket, nem látják Reznovot. Ugyanis Reznov meghalt a börtönben, a főhősünket pedig agymosták odabenn, ezért mindenféle halucinációink vannak. Itt derül ki, hogy mi vagyunk igazából alvóügynökök, akiket a börtönben direkt azért programoztak, hogy Amerika ellen forduljunk. Zseniális csavar volt belülről látni ezt az átalakulást, és persze ikonikussá vált ez a mondat is a játékból.
Oké, ha ma szóba kerül Albert Wesker a Resident Evilből, akkor nyilván legendás videójátékos gonosz karakterként jön elő, és nyilván nem véletlenül lép azért, mert akkora csavarral lett bemutatva. A legelső Resident Evil játékban ugyanis Albert Wesker simán a csapatunk tagja, egy STARS ügynök, aki a helikopterrel érkezik a kastélyhoz, hogy kiderítse a bizarr gyilkosságok eredetét. A játék során, ahogy fedezzük fel a kastélyt, kiderül, hogy alatta húzódik egy nagy laboratórium, egy rejtélyes gyógyszerfejlesztő cég, az Umbrelláé. És itt bizony kiderül, hogy Albert Wesker nem a csapatunk tagja, hanem az Umbrella alkalmazásában áll, aki belülről akarta elterelni a gyanút a cégről, most pedig persze az egyik kísérleti szörnyet akarja ránk engedni, hogy ne vihessünk hírt az Umbrella részvételéről vissza a városba. Zseniális csavar volt, és megalapozta Albert Wesker szerepét a későbbi franchise-ban, ahol visszatérő ellenfél volt, és nyilván minden egyes új megjelenéssel egyre nagyobb mélységet kapott a szerepe az egész T-vírus kifejlesztésében. És a játék, amiről már évek óta írogat mindenki, hogy mikor rakom már be egy videóba a Doki Doki Literature Club, vagy ahogy egy lelkes kommentelő írta, Litlecher Club. Nyilván aki hallott róla, tudja, hogy az egész játék jelentőségét egy bazinagy csavar adja, aki viszont még nem hallott erről a csavarról, az azt hiszi, hogy biztos csak valami uncsi randizós játék, amiben valami random kis hülyeség van, de nem. Ennél sokkal többről van szó. A DDLC elindításakor valóban egy egyszerű randi szimulátornak tűnik. Karakterünk egy átlagos romantikus animébe csöppen, ahol az egyik régi barátja, Sayori meghívja őt egy irodalmi klubba, ahol mindenféle színes karakterekkel találkozik, Natsukival, Yurival és Mónikával, akikkel közösen beszélgetnek az irodalomról, verseket írnak, stb. Az egész sztori látszólag egy nagy kulturális fesztivállal záródik, ahol majd prezentálhatják a verseket. A nagy esemény előestéjén Sayori szerelmet van főhősünknek, ám függetlenül attól, hogy kezeljük, másnap reggelre hiányzik a társaságból, és Monika egy bizarr verset mutat Sayoritól, amiben azt követeli valakitől, hogy másszon ki a fejéből. Sayori házába rohanunk, ahol azt látjuk, hogy felkötötte magát. Oké. Ez elég erős és durva egy ilyen dating simtől, és gondolhatnánk, hogy ez a nagy csavar, de nem. A játék ezen a ponton kidob a főmenübe, és ha megpróbálunk visszatérni a mentésünkhöz, azt látjuk, hogy korrupt a fájl, és nem tudjuk onnan folytatni. Új játékot kell indítanunk, és ha így teszünk, Sayori gyanúsan hiányzik a sztoriból. És aztán, ahogy haladunk előre, szép lassan az irodalmi klub többi tagjáról is bizarr háttérinfók derülnek ki, és a kezdetben cuki romantikus animére emlékeztető világ inkább egy lehangoló drámára kezd emlékeztetni. Végül kiderül, hogy az egészért Monika felelős. Ő ugyanis öntudatra ébredt. Rájött, hogy egy romantikus játék mellék karaktere, ráadásul nem is potenciális romantikus szál, csak egy szimpla NPC. Úgyhogy úgy döntött, bemegy a játék hátterébe és újraírja azt, felerősíti a többiek negatív tulajdonságát, vagy őrületbe kergeti őket, hogy a játékos, nem a játékos karaktere, hanem a gép előtt ülő igazi játékos inkább belé legyen szerelmes. Egy zseniális csavar a szokásos randi szimulátor formulán, és a játék pedig méltán emlékezetes is maradt miatta. Az Undertale legendás indie játék nem utolsó sorban a játék végi csavarnak is köszönheti a jelentőségét, meg persze annak, hogy rengeteg videós és streamer játszotta, meg a harcmechanikák, igen, tudom, sok minden közrejátszott, de most ebben a videóban a csavarokról akarok beszélni. Tehát, a játékban egy kisfiút alakítunk, aki egy baleset folytán lezuhan az alvilágba és haza akar jutni. Idelen mindenféle szörnnyel találkozik, és minden alkalommal fennáll a lehetőség, hogy végezzen velük, vagy hagyja őket futni. Ha végzel a szörnyekkel, XP-t kapsz, és növekszik az LV mutatód. Nyilván rutinos játékosként értjük. Ha ölsz, azzal tapasztalati pontot kapsz és nő a szinted. Csak hogy. A játék végén kiderül, hogy az EXP nem a tapasztalat, hanem a kivégzési pont, tehát Execution Point rövidítése, az LV pedig már a Love szócskát rövidíti tovább, a Love igazából a Level of Violence, vagyis az erőszakosság szintje. Tehát igazából a játék célja az lett volna, hogy teljesen pacifistán, egyetlen szörny megölése nélkül játsszuk végig, és ekkor ismerhetjük meg az igazán jó befejezést. Persze amúgy, hogyha az ellenkező irányba megyünk és mindenkit megölünk, akkor pedig megismerjük a népírtós befejezést, de ezt már egy másik videóban bemutattam a titkos bosszoknál. És most kezeket fel, aki már a videó elején sejtette, hogy a BioShock lesz az első ilyen. Igen, a játék legendás fordulata a végén bebetonozta a játék helyét az összes ilyen toplistában. Bárhol olvastam nagy plot twistekről, mindenütt volt valaki, aki szerint ez volt minden idők legjobban általált csavara. Tehát, a legelső játékról beszélünk, ahol a Jack nevű főhősünk egy repülő szerencsétlenség áldozataként egy gyorsan süllyedő roncsban találja magát a tenger közepén. Kiúszik egy közeli világító toronyra, amiről kiderül, hogy egy bejárat egy víz alatti hatalmas városba, Rapture-be.
Ezt a Rapture-t egy bizonyos Andrew Ryan, egy iparmágnás alapította egyfajta utópiaként. Ebben az utópiában bámulatos sebességgel fejlődött a tudomány, ám idővel egy vetétársa is felbukkant. Frank Fontaine, aki a város elnyomottainak élére állt, hogy átvegye a hatalmat a városban. Fontaine meghalt, és Jack most egy ilyen levert lázadás utáni időben csöppen ebbe a futurisztikusnak ható, de őrültekkel megtöltött városba. Kiderül, hogy van egy új vezetője az ellenállásnak, egy bizonyos Atlas, aki a mi segítségünket kéri, hogy számoljunk le Ryannel. Szép lassan végigküzdjük magunkat a városon, felfedezzük a történetét, és találkozunk mindenféle fura figurákkal, míg nem végre szemtől szemben állhatunk Ryannel az irodájában. Ekkor derül fény arra, hogy az egész történet alatt manipulálva voltunk. Mi ugyanis Ryan gyermeke vagyunk, akit annak idején Ryan szeretője eladott Fontaine-nek, aki tudósok segítségével szupergyorsan megöregített minket, és átmosta az agyunkat, hogy egyetlen szófordulattal mindig rá tudjon venni bármire. Would you kindly? Az is kiderül, hogy Fontaine valójában nem halt meg, hanem eljátszotta a saját halálát, és utána felvette az Atlas nevet, és ő irányított minket, és az egész célja az volt, hogy Ryan genetikai adatának birtokában közel juttasson minket hozzá, és megölesse velünk. Kiderül, hogy a játék összes eseményét igazából valamilyen úton módon mi idéztük elő, még a repülő is mi hattunk zuhant le, miután ott olvastunk egy levelet, amiben ez az agykontrolláló szócska volt beírva. Annyira zseniálisan voltak elrejtve a nyomai ennek az egész történetnek, hogy szinte mindenkit sikerült csőbe húzni, és hatalmas meglepetés volt a játék végén ez a csavar. És tagadhatatlan, hogy mind a mai napig nem csak az egyik legjobb sztori csavar a játékban, hanem az egyik leglegendásabb pillanat a játék történelemben ez a felfedés. Ti melyik csavarral szembesültetek személyesen is? Mi volt a reakciótok? Esetleg volt más olyan csavar, ami erről a listáról lemaradt? Írjatok meg kommentben, vagy beszélgessünk a Discord szerverünkön, ezt linket találtok a leírásban. Mint mindig sokat segít, ha lájkoltok, kommenteltek és feliratkoztok, várlak titeket legközelebb is. A csatorna támogatója az Unibet.